Sziasztok, én Gyémánter vagyok. Sziasztok, én DJ Szabi 07. Én meg a híres nemös Zsombejárdi. Én meg a nem híres Dévó. Elkezdődtek a harcok, hogy meg! Várjátok, lentebb veszem a hangját a csének, mert akkor csak az lesz, hogy megint nem lesz hangunk. Na, Meghívtuk a videóba, hogy látjátok ő felségi Zsombort is. igen, ott van Zsombei Hadi. Meg T-Bone. Na, hun vagytok? Bazd meg! Ez Persze! Persze! Hogyne! Az anyádat van. Úgy volt eleinte, csak Szemtől szembe négyen ültek. leszünk, de... Ennyi! Úgy volt eleinte, csak hogy négyen leszünk, de jött valaki. Igen, Ezt aztán nem jöttek értem. a good, Én meg még a biztos. chatről Mivel publikus szerveren mondjuk. Sok roma jöhet. Tényleg, vagy chatruletet is rakhatnánk fel. Azt ne tudd meg, az nagyon sok idő a vágása. Ezt nem fogja megvágni. Én megvágom esetleg a izét. Hoppá, ott a román. Megváglak, mint a palacsin. Zsombejádé begurult. Az meg. Lőjéd már őket tele. Ennyi volt. Na, tessék, erre vártunk. Nem bírtam tütteni. Ah, de egyébként most csak egy kérdés, Zsomba HD, te miért nem raksz fel videót cséről? Mert? Mert unalmas. Nem vinné a Fraps. Nem vinni a Fraps? Ez most muszáj volt bemondani videóba, mi? Hogy a gép. Zsombei HD. Nem tudom, nem volt még kedve. Hát most végig legendariztam, hát mit akarsz? Oké, Piston Na, Piston kilépett, hála. Na most Hát azért már újra Good is kiléphetnem azzal a Igen, kempelős azt- pöcsével. aztán már utána lehetne normálisan nézelni. Csicska gúd. Csicska Igen. gúd. Igen, Szítjátok? Megkérdezte, hogy ki a csicska. Gúd, Írjatok megy ide. mész a Youtube-ra. Megtalálod magad a izén, hogy mindenképp egyszer mondták a chatrületen, hogy megtalálod magad a napi szaron. Na olyan gyönyörű. A cigány. Ne, írok. Nem mindig meghalok. Mit írtál? Menj a J-be, menj az Y-ba. Menj az itt. Tévó, Lőni nem. T-Bone, Lóni nem tudsz. Lejárattak a Youtube-ra. Dickmának magyar billentyűzete van, meg írt, hogy Lóni. Tényleg. Aroma. Na, úgy érted, hogy magyar billentyűzet, hogy... Ugye? Tanultam. Európai. Igen. Nagyon AVP-zik a gyerek. Ez izé. Dick? Én botozik. Biztosan De én. király! Lövöm itt nagyba! Erre meg te jössz, és látom, hogy... Hát én botozik, az előbb még ott nézett Marcira, aztán meg megfordult rám, az majdnem Hát az headshotba. ja. Az AIM. Azt én is És a tudom. VH együtt koncentráció. Na igen, az AIM és a VH koncentrációja. Hát ez elég kemény. Hát ilyen nincs, nem áll. Na, ez az, T-Bone kilőtte. De, Az meg. na, Zsombei HD bevégezte. Mutassál már te is magyarul. Ja, mutatta egy kis csés tudást. Nálam van a bomba, hát akkor rakjuk már le. Mégis én vagyok De az hülye vagyok, első. én meg elmondtam. Ja, és Én meg amikor az utolsó beszélsz. vagyok, 5 Ez pont, hello! 7 halál. De szép. Hát, Ez a nincs ilyen. megijedtem. Hoppá, ez velem van. Lövöm most egyszerűen. Mit mondtál? Na, megint. Lehet, hogy a videó alatt ki kéne írni a IP-t. Ezt lehet, hogy többen lennének. Még több cheates Hát lesznek. majd még több csinálj. Ez én Le is volt. repültél. Na bazd meg. De szép lesz, hogyha itt elkezd hackelni. Akkor Hát, videónak nem az lesz a cím, hogy izé egy pontot hülyéskedés, hanem hogy izé, Szenvedés. hogy Nem, Hogy egy pontot, mi négyen és a hacker. Mindjárt. igen, mi négyen is egy. Magyar népmesség. Mi négyen és a hacker. Magyar népmesség. Ja, mint az Orbán népmesék a Youtube-on. Orbániában vagy mi. Ó, valaki itt elterült. Na bazd meg. Jaj, ez good. Azt nem fogom megölni az életbe se. Hol vagy T-Bone, ja? Na, Menj be.
Ah! De ez, figyelem a Goodnak a kameráját, és így össze-vissza így megy itt. Te meg. Én nem az enyém. Nem remeg. Azt nem mondanám, hogy remeg. Mindjárt kipróbáljuk, hogyha VH-s, akkor a flashbanktől nem hűl meg. Igen. The Hát, ja. time is no. Majd... De ne rajtam próbáld már ki, jó? Ne, és rajtam próbálj ki. Ó, bazdmeg, éppen Rajtam is kipróbáltam. elfordultam. Hát, az Hát ez mekkora volt? Ez tiszta hack volt. 4 HP-m maradt, ha hallod. Azt én bevégeznem azt a 4 HP-dat. Aha. Nem kéne. Merre vagy? Ott van. Elkapom Szerintem az mögötted izét, az lesz. álbacára. Talán a bombát felvehetnéd. Háromba. Ez van, Én nem szeretek itt C4-ezgetni. A són vagy? No, a Ezt a keresztbe. bénát! Valamint engem. Kilépett Good! Ój. indult a poli. Most mindjárt följön speedekkel. Az egész elfejtően lejött a vállamról. Szép hasonlat. Igen. Ennyit találni. Ennél szebbet még a anyám kényesét tudott volna mondani. Az kicsoda? Már nem az. Ilyen mi? Aj, már meg! Szerek egy jobb fegyvert. Bekeményítettünk, hoppá, vigyázzat. Erre most csak azért is megyek ilyen kis izével. Ilyen kis szarral. Ennyi Stallone. Várjál, kaptok a nyakatokba, Van, még itt van lehatott. Arnold is van. Hm, Keressük meg. Arnold. Te fedőnevem is van. ja. Hát ő nevem Béci. Y-nal. Igen vagy. Baszki, lőjed már. Ezek Csak halhatatlanok. azért nem vettem most nagyon-nagyon kemény fegyvert, mert akkor elsőre bevégzek mindenkit. Jó, hogy valaki Jó, de Nem kemény. vettem AK-t. valaki nagyon menő. Gyere ide! Lőhetlek, én nem halsz még. Hát én halhatatlan vagyok. Szobinak Lőjél már! Ja, lag van. Miért nem vették meg? Hú, de lag Lag volt. van! Hát nekem a csébe még soha nem volt lag. De most az Nekem volt. sem nagyon. Dehogy nem. A másik gépeden. Ja, a másik gépemen igen, De nem, kettő de nem. képet. Másik géped az olyan jó volt, hogy el sem ment rajta. Na bocs. Ja igen. Elfehéredett a kép. Úristen. Nem kék, Jó hanem kis nem fehér videókártyával halál. lehetett. Jó És ég! én haltam meg Ez hamarabb. kemény volt. Piston visszajött, Biztos vissza. lejött a speedhack. Mit írtam? Jaj, össze-vissza. Eh, Nem találtam az entert. Nem találtam az entert a sötétben. Megint Na, igen, veletek elég van. van. Mert mindjárt kaptuk a szátokra. Egyébként most ezt... De ilyen nincs, ezt nem lehet. Van már meg. Hát Nem igen. van meg. Te is meghalhatna, csak kifogyok. Ne, én meghaltam. Én nekem 12 HP-m van. Hát te maradsz volna még golyó. Az meg. Nem hiszem el. Piston tuti bekapcsolta a hacket. Most kaptam. Nem, hát alig volt Hát 12 nem. 12 Nem HP-m volt. volt. Nem volt nagyon Nem, hackerféleség. vagy kaptok a szátokra. Valaki Valaki tud tud. admin elérhetőségét. Itt vagyok. Pont velünk Ne keressed, itt vagyok. Mondjad, mit akarsz? Bannoljalak? Azt szeretném. Szeretnék egy finom kis ban, tudod? Hát ilyen nincs. Ja, hogy Na. szuper sniper. Super sniper volt. Jaj. Ott van. Vagy ott igen, ott. Ketten. Be vagy kerítve, úgyhogy Nagyon menő ez a pisztoly ebből system. nagyon véged lesz. El sem bír találni, na vég. Hú, most. Végső 100-ból idő. egy. Ez tudod, ez Tudod, olyan volt, mondjak valamit, hogy nem is digöllel volt. Nem. Mm, Hát az lehet meg. Várjál. Hát igen, de én néztem, és ő neki tudod milyen volt? 5-7-je. Nem a zsongori Kamera. életem. Kamerát. Nekem volt ezért 5-7-öm. a pistonét néztem. Piston... Zsombor. Tisztán zsongor. Na. Ó, vagy te is. De nézzek, itt lök. Hát ilyen nincs. Na megint. Pisztol az kell. Ne, ott van a kis pisztoly, hogyha kéne. Az a dupla kis pisztoly, nem kell zsomor?
Persze, No. már Piston. Most vissza, hogy hacker voltunk. Hát eddig is az volt. Hát, De nem hacker. Ahogy nem. Hát csak akkor tudjátok meg, ha elé dobjátok a flashbanget. Elé dobtam már. Amúgy nem. Hát lehet, hogy csak annyira van. Volt neki, attól lehet nincsen. De ezt nem hiszem el. Hát akkor én mit nem mondja? hiszel? 10 perc, 36 másodperces a videó. Jaj, de jó. Ugye? De jó. Fogadjunk a bombát, rakja. Mennyi legyen? Nem rakhatja a bombát, mert az Szabinál volt. Az meg. Ciga A van. sárkádat találtam. Egyik majdnem meghalt. Az a fegyver az enyém lesz, majd figyeld meg. A bullpop. Ennyi meg a nyaka lesz, jó? Ezért kiveszem a vasat a kezedből. Figyeld meg, hogy mindjárt itt lesz a kezembe az a bulpop. Én érzem. Érzem a szagát. Rá van írva a neved. Ja, igen, ott van a nevem, csak nézd meg az alját. Ezt nem hiszed el? Mi már? Piston, kapsz a nyakadba. Elkancsút Piston. Akkor bekerítettek. Milyen bekerítettek, mikor már csak egy van? Valaki ismer Valós, admint. de. Mondom, hogy itt vagyok. Oda. Nem, kivártad a pillanatot, hogy mi az Isten? Megvártam, még bekapcsol a helykasszal. Az nekem egyből mozog. Nézzük, mennyire hiszi el. Írtam neki, itt vagyok, én vagyok az admin. Meg írni se tudod, hogy itt vagyok, hogy hinnél. Hát miért van olyan, aki nem tud írni, és mégis ő az? Aha. Mondtam. Igen, te. Nem áll, ha belépsz adminként, elhiszem. Az hogy az anyámba? Hát ez a... Hát, De miért lépnék be? Attól még itt lehetek játékba. Kirakott. Mi van? Én jó meg azt mondtam, most is abba vagzóik. Micsoda? Most is abba vagzóik. Vagzóik. Meg elfolyt a magzatvíz. Téból menjen előre. Jó, hogy nem azt írtam, hogy elfolyt a magzatvízem. Na, Persze már. Mondtam, hogy itt lesz az a bullpop, csak a golyója van itt, a fejembe. nem, a combodban van. Bekem. Persze! Bedöráltam. Na, csak T-Boon van. Mekkora hacker! Beleépít a fálba. Mindjárt megmutassuk, hogy kell beleépülni, oké? Mutassuk. Mert én meg tudom neked mutatni. Vettem Night Vision-t, hú. Nagyon menő. És még eddig Téban! nincs rá szükséged, szerintem. Azért ennyire nem kell. Jaj, Piston nem arra ment. Elpisztolyozottam erre. Ó, bazd meg. De fílek, teli van a gatya. Hát jó, hogy teli volt. Ó, bazd meg. Jó, hogy teli volt. Nézd meg! Teli van a gatya, nagyon mi? 19 HP-val. Megdöntöd a világrekordot. Mindjárt kinyírsz mindenkit. Hát headshotból adom. Hát én nem oda tettem volna. Én segget tettem volna, csak az nem bírtam. Üld már nagyon. Nem, hat a golyó rá. De, meg nincsen fal. Na he. Na főszeded, de. Még mondod a Nem a szapályra. szabadat. Főszedte. Ój. Volt nála a Diffusion kit. Na. Gyerünk. Neked nem engedted meg, hogy földjel. 14.17 halál, de szív. Én vagyok az utolsó. Örüljél, hogy nem hackelt ki, hát Piston valamennyire gyanús, de... Ja.
Megmutatom mi a hegyon. De nem már mindig kettő egyszerre, hát ez mi ez? Nem kéne egymás Ez segíteni. most- Segjukába! Hát de hát most... Hát szóljál már Szabira, hogy menjen veled. Hát én nem akarok meleg partit. Vigyázz a szádra. Erre mondod a Zsombor, hogy rossz a taktika. Most már. Na. Gyere, megdöntsük a világrekordot AK-val. Kösz Zsombor. Nincs mit! Ez nagy rekord lesz, mondhatom. Ilyen nagy karrier. Befut. Befutunk befutunk a... Hova is? Ja, hát a Tiszapartra befutunk. Az meg. Nagy karriered volt. Ugye megmondtam. Ma Elfordultam. már ilyen. Csak egy percre megnéztem a falat, aztán. Zsombor elintézett. Csak egy percre be kéne indítani. Enyém lett a te ágár. Hát de jó lett, de most kéne ilyenkor a hack. Mindjárt. Mint a múltkor is följött Harry Potter a játékba. Azt így mindent speed hackelt. Az volt a neve. Beért a patriumot. Most már elég lesz ebből. De basz, nem hiszem el! Az még az én fegyverem volt a kis csigem. Mind a kettő oldalról be voltam. Merre mész? Pancsi pancsi. Minden oldalról be voltam kerítve. Már 16 perces a videó. Mindig betelik a helyed. Akkor legyen 20 perces. Talán ilyen 200 giga lesz. Vagy akkor 18? Az olyan 11 giga. Hát akkor már... Szerintem még ezt a kört meg kéne várni. Nem találnak a romák. De én már csak menekülök inkább. Túléltem? Így is jó. Szerintem köszönjünk el, mert ez a videó akkor sose fog fölmenni. Életbe sem majd. Hát attól függ, hogy milyen minőségbe rakod fel. Hát, attól függ, ja. Mit szólsz hozzá, vagy még ezt a kört megvárjuk? Várjuk, ha már mindenki. Jó van, de aztán Ugye meghal mindenki. ne felejtsél köszönni. Öljél már! Na megmentettelek. Hát nagyon megmentettél. Ott fekszik a hullám, most mentél át rajta. Megmentettél, mit nem mondjak. Köszönöm. Köszönöm ezt a nagy megmentést. De! Biztos a kurva anyádat már! Azt mondom, Videón kívül megjön a humbák művek, azt kiszedjük. biztos. Igen. Én most is Fölakasszuk a szögre. Na akkor most mi legyen, megvárjuk, vagy ezt a kört még megvárjuk megint, vagy köszönjünk el. Nem tudom, de jó lenne vágóprogramod. Hát van is, csak nem használom. Hát de miért nem? Ott van a kis ollója az asztalon. Igen. Nem áll. Faszom. Nem hiszem el, még a videó végére se sikerült. Meghalni? Az sikerült. Meghalni sikerült. A rohadt anyádat, te roma geci. Na akkor, hogyha visszarak a spárra, akkor köszönjünk el. Ó, tényleg elment Marci. Jó van akkor. Meg a tévé megmaradt utána. Az igen, az megmaradt. Azt ránk ruházta. Anyád olyan gyorsan ment hátulról, mint előről. Ja. Így legyen végre. Na. Hát akkor köszönjünk. Köszönjünk el. Hagyjál még kell az a gyerek. Ez szép volt. Jó volt a gyereket. Jó, jó. Akkor tegyen ezt azt úgy. Egyben visszaszerztem. A képból majd nem köszön. Ez majd a videón kívül. Na. Ha tetszett, akkor feliratkozzatok fel, és nyugodtan kommentelj. Sziasztok! Sziasztok. Goodbye!